hogy elérhettem hozzá, és azért is lett, mikor megszeg a dal, akkor fölhívott ellenül, hogy az a képzeld el történelmű ötös kaptam. Úgyhogy hölgyeim és uraim, egy nagy tapsot magatoknak, egy fantasztikusan vagytok, és gyerekeket az utolsó nap annyira a fülemben van két napért, amit énekelt itt a karjegesztetőn, komolyan mondom, teljesen a bugja testemben van. Ha ti értek, benne van? Igen. Hölgyeim és uraim, nagy szeretettel köszöntelek. Jó napot, Csajk! Kapok tőletek szeretetet. Ezt Magyarországon 5 év alatt nem kapnám meg, mert nagyon tanulósak vagyunk. Hölgyeim és uraim, és köszöntjük a gyönyörű lányokat. Meg van fagyva. Mert egyszerűen fantasztikusan, és megnézem, mint a tapsot meg bánta. Hölgyeim és uraim, ki az, aki szabad minket nézni? Mindenki. Hát akkor hölgyeim és uraim, kívánok nektek sok boldogságot és aranyesőt. A kezek a magasban! Hölgyeim és uraim! A kezek! Egy, két, három, drága Lisa!